Kapuban áll, és elkezd majd sírni, mikor megérkezem. Sok szóglanul rázok a kezem, bár látom már így esélyemen. Mondjam el, mi történt velem, mióta elhagytam az otthonot. Hogy éltem, hol jártam, s milyen a világ. Minden láttam, a megtest úton szinte látom a szomszédok hosszú során, ahol minden ott hagyva rohannak áll. Látom a fiút, aki megérkezett, igen, így az, ha egy napon hazamegyek. A terített asztal körül ott ül a család és pár jó barát. Rám zavartam, átadjam nekem a helyét az asztalfőn, ahol már sosem ült még, és rád néznek kíváncsian, és egyszerre 10 kérdést szegeznek nekem.